Tessék. Kezdj már. Recording, kis helyreálló. De úgy mit csinálnák Kodival? Hát így lenne tudod, amikor túrós a faszod ilyen 3-4 nap után. Már le lehet szedni róla, mert már jönnek tőle, így gurulnak le a fitmának a hegyén. Mekkora egy ocsmány geci vagy, bassz meg. Ezt tudod, azt így Dóros lesepred, haluska forever. hallod, így lesepred, tudod, így a hegyéről. Összegyűjtöd, besózod, hagyd legyen egy kis érelődése, és akkor így rászorul, mint a sajtot, így a sajtlevesre. Kozonok a szájára? Nyalogatná a túrós Oda. golyódat. Oda játszál. Így belenyúlnék így a segjukába, hogy megcuppantanám neki, hogy... Benyálozom már kicsit. Megpacskolnám a kis heregolyóját, hogy valamit csináljon vele. Utána meg egy szépen leborotválnám a seggét. Rám fő. Utána meg egy laza tire up írni, érted? Egy laza kardozás, most véletlen mellé dugom, az bemegy tövig. Te nagyon hülye vagy. De most komolyan meg kell csinálni azt, hogy bekenjük a bigánkat ezzel a izével. Tudod, van ez a fogkrém, ami fuszforeszkál, vagy mi a gecit csinál, érted? Így kardoznál sötétbe, tudod, csak 2 biga. Tudod, csak így kardoznál, az hihetetlen eltűnne az egyik. Az hopp, hova tűnt? Ja, bocs, bennem volt. Legyeltem. Banda, tudtam, hogy buzi vagy. Jaj, panda, te rám a képi. Na jó van, te kuvasz. Jó van. Ura büdös a hónamája. Ez kurva fontos volt. Így. Jó van, takarítsd már el. Panda. Te meleg képű. Hallod? Te